megint megyünk bányászni, csak egy 9 szekund bányáztunk ki, jaj nekem. Jaj nekem. Mehetünk megint bányászni. Mi történt? Miért akadtunk meg? Ez mióta van itt? De szép, csak nem tudjuk kibányászni. Föl kell menni. Mindjárt készen leszünk. Ez az! Hamarosan még! Azt olvastam a mai hírekben, hogy egy boszorkányt kell legyőzni ahhoz, hogy azt a gyémántsákányt megszerezzük. Jaj nekem. Hogy ugorjunk föl. Hiszen nem tudunk. Menjünk föl. Mindjárt vége. Mindjárt vége mindennek. Azonnal. A gyémántkardot! Itt olvastam a hírekben. Hát akkor megszerezzük. Ha-ha. Csak hogy jutunk föl oda. Na, hogy jutunk föl oda? Nagyon egyszerűen. Kibányászunk minden anyagot, ami kell. Mindent kibányászunk. Mindent. Csak gyorsan. 3, 2, 1. És mindjárt vége. Ezt kibányászunk. Itt vagy te. Boszorkány, mit tudsz? Gyorsan megöljük. És igen, még a gyémánt is kibányásszuk. És mi nyertünk. Mindjárt.